Amikor a girosz finomabb otthon, mint a giroszosnál. Sziasztok! Most egy girosztálat fogunk együtt elkészíteni, amit nekem a gyerekek nagyon-nagyon szeretnek, és többségében próbálok olyan ételeket készíteni, amit mindig gyerekem örömmel fogad. Ez nem mindig kivitelezhető, de elfogadták nálunk azt, hogy előbb-utóbb mindenkiére sor kerül, viszont a girosztál az egy olyan étel nálunk, amit mindegyik gyerekem imád és örömmel fogad. Mi sült krumplival, fűszeres giroszhússal, salátával, és én készítek hozzá salátaöntetet, mi így szeretjük. Én nem szoktam hozzá készíteni bucikat, viszont hogyha te mondjuk diétázol és nem szeretnél lenni sült krumplit, akkor a saláta az öntettel és mellé a fűszeres giroszhús is nagyon-nagyon finom, és könnyen be tudod építeni a diétádba is. Mutatom, hogy mi hogy készítjük. Én most mangalica húsból fogom elkészíteni a giroszhúsit, nyakasból fogom, viszont készülhet karajból is, combhúsból is, vagy akár csirkemellből. A gyerekek nálunk nagyon-nagyon szeretik a szabályos kis húsikat, hogy minél kevesebb zsír legyen rajta, ezért nálunk ugye nagy kedvenc ugye a csirkéből is, hogyha abból készítem, vagy pedig hogyha karajból, de most már elfogadnak azért más húsikat is, mert hogyha egy picit zsírosabb, akkor kevesebb, szinte alig rakok alá zsírt, és a hús a saját zsírján fog sülni a fűszerekkel, és nagyon-nagyon finom és szaftos lesz. Itt mutatom, hogy hogyan vágom, ugye ilyen hosszú, felcsíkozom a húsit, és így szépen próbáljátok így ilyen hosszú csíkokra vágni. Amikor összevágtátok a húst, itt látjátok azért, hogy marad benne egy pici kis zsír is, de nem sok, és fűszerezzük girosz fűszerkeverékkel, de hogyha nekem ez még Görögországból van ez a fűszerkeverékem, én mindenféleképp fűszerkeverékeket szeretek használni, nem fűszersót. Én nagyon szeretem az erdélyi sót, ami magas az ásványtartalma, én ezt szeretem használni, én nem szeretem, hogyha a fűszerekben van só, és tehát használhatjátok giroszfűszerkeveréket is tudtok rátenni, vagy pedig el tudjátok készíteni só, bors, fokhagyma, chili paprika, oregano és kakukkfű, és így is egy nagyon-nagyon különleges ízvilágot fogtok kapni. Amikor be van fűszerezve a húsi, akkor hagyjátok egy picit állni, hogy a fűszerek jól átjárják a húst. Addig a krumplit meghámoztam, megmostam, és ezt félretettem, és közben elkészítem most a salátát. Itt bármit használhatsz a salátához, amit szerettek. Én nagyon szeretek beletenni jégsalátát, paradicsomot, uborkát, kápiapaprikát, és újhagymát is. Tehát tényleg, amiket szerettek, így szépen összedaraboljátok. Én nagyon szeretem, hogyha ilyen színes a saláta, ugye minden színnek megvan a jótékony hatása. Én nagyon szeretek színesen főzni, és a salátát is minél színesebben elkészíteni. Az ételek színei nem csak esztétikusak, hanem szorosan összefüggenek a bennük található tápanyagokkal, antioxidánsokkal, amelyek különböző módon támogatják az egészségünket. Például a piros szín hozzájárul a szív egészségéhez, ugye a paradicsom, ami most a salátánkban van, illetve ugye a piros California paprika. Javítják a bőr állapotát, és csökkentik a rák kockázatát. A zöld, ugye az uborka, és ugye a salátánk, az nagyon sok vasat és fossavat tartalmaznak, klorofilt, méregtelenítik a szervezetet, segítik az emésztést, erősítik az immunrendszert, a csontokat és az izmokat. Minél színesebb a tányérunk, annál többféle antioxidánshoz és tápanyaghoz jut a szervezetünk, ami segít a szavadgyökök semlegesítésében és a krónikus betegségek megelőzésében.
A lila szín az nagyon különleges színnek számít a növényvilágban, és éppen emiatt szuper egészségesek is azok a növények, melyek ezzel az árnyalattal rendelkeznek. Gyulladáscsökkentő, immunerősítő, antibakteriális és rákellenes hatás. Közben itt majd mutatom nektek, hogy így összevágom a krumplit. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a rozsdamentes gépet használni, nagyon szépen és gyorsan dolgozik, és bármekkora krumplival, és egy erős, masszív gép. És itt a salátánk, egyet keverek rajta, az előbb elmaradt, amikor összevágtam, és itt látjátok most is, hogy milyen szép és színes. A salátára nem teszek semmit, most csak összevágtam, és vagy az öntetet fogjuk elkészíteni hozzá. Közben egy serpenyőt felforrósítok, és itt beleteszem a húsimat, a befűszerezett húsimat, és egy nagyon pici zsírt tettem rá, amit ugye nem mutattam a videóban, egy nagyon picikét, talán egy ilyen kis teáskanyánit tettem rá, azzal jó átgyurmáztam a húsit, hogy a fűszerek minél jobban átjárják, és egy felforrósított serpenyőbe most beleteszem, és pirítom, hogy minél jobban ilyen kérges legyen a húsi, és belemenjenek a fűszerek, és ez a jó íz átjárja. Itt nyugodtan lehet végig nagy lángon a gáz, és szépen kevergessétek, pirítsátok a húsit, és amikor már jó át lett pirítva a húsitok, akkor egy picit öntsétek fel vízzel, hogy épp hogy ellepje a húsit, és fedő alatt, alacsony lángon szépen puhítsátok a húst. Igazából addig szépen itt puhulhat, amikor már szépen fogom azt is mutatni, hogy ugye elment az összes lé. És ameddig a húsi puhul, addig készítsük el a saláta öntetet, joghurtot kikeverek sóval. Itt is látjátok, hogy picikét sötétebb a sónak a színe, ez azért van, mert én erdélyi sót használok, aminek magas az ásványtartalma. Én nekem most ugye a fagyasztóból került bele friss kapor, pici citromlevet tettem hozzá, ezzel jól összekevertem. Teszünk még majd bele borsot, és áttört fokhagymát. Ezt is jól elkeveritek, és már kész is van a salátaöntet. Itt meg tudjátok kóstolni, hogy esetleg még egy picit sózzátok, vagy borsózzátok, tényleg ahogy szeretitek, mi nagyon-nagyon szeretjük kaprosan. Közben itt ránéztem a húsira, látjátok, hogy milyen szépen ott puhul, és ilyen az, amikor már elment a leve, és egy pici zsír marad alatta, ugye kisült a húsiból a zsír, ilyenkor még egy picit lehet pirítani, de nem kell sokáig. Itt felforrósított zsírban sütöm a krumplit. Én nagyon-nagyon szeretem zsírban sütni a krumplit, mert sokkal finomabb és ízletesebb lesz. Itt a húsin még egyet keverek, de nem kell sokáig ilyenkor már pirítani, és el is szárhatjátok, és csukjátok vissza a fedőt, hogy meleg maradjon, amíg a krumpli megsül. Itt már gyönyörű színe van a krumplinak, szűrőkanállal ki tudjátok venni, és szépen lecsöpögtetve. Én nagyon-nagyon szeretek a sült krumpli alá szilviát tenni, akkor még a felesleges zsíradékot magába szívja, és akkor minél kevesebb zsír marad a krumpliba. Amikor a krumplit kiszedtétek, akkor egy picit megrázom, és utána kiveszem alól a szilviát, itt látjátok milyen sok zsírt magába szívott, sózom, és nagyon-nagyon finom rá, amit szintén én szoktam készíteni, saját magam őrlöm, viszont biztos, hogy van így is, hogy kapható a boltokban is, hogy őrölt rozmaring. Próbáljátok ki, mert nagyon-nagyon finom a sült krumplira, csak só és az őrölt rozmaring. Itt látjátok a végeredményt, hogy milyen
szépen megsültek, és milyen szép kis hasáb krumplit vágtunk. Itt már a tálalás fog következni. Nekem minden gyerekem másképp szereti. Ugye teszünk krumplit, a fűszeres húsit, majd a tányérra a salátát, és végül a saláta öntetet. A kislányom viszont úgy szereti, hogy általában ő is sült krumpli, fűszeres gyroszhúsi, és ugye ő is a salátát, a saláta öntettel, viszont ő nagyon-nagyon szereti még a tetejére a hagymakarikákat is, és a csilivel kicsit meglocsolni az egészet. Látjátok itt is, hogy milyen szép és színes a tányér, és milyen guszta még a tetején ezek a hagymakarikák, lila hagymakarikák. És nálunk ez az az étel, amit ugye minden gyerekem szeret, és legtöbbször mindig elhangzik. Anya, ugye, holnap is ez lesz az ebéd. Jó étvágyat hozzá, ha tetszett a videó, akkor osszátok meg, és készítsétek el, mert nagyon-nagyon finom és gyorsan elkészíthető.